Sziasztok, eltelt egy újabb hét, itt vagyunk megint két Volkswagen termékkel. Elég régen volt egyébként Volkswagen termék nálunk. János nagyon görcsölt rá, hogy az új Volkswagen T-Rocot ide kell hozni. Nem is igaz. Rám ne nézzetek. Cserébe viszont én szereztem egy nézőtől, hát szerencsére a néző felajánlotta, egy remek jó Siroccót, ami egyébként nekem nagy kedvencem, főleg mióta kerekesszékben vagyok, hiszen ebbe a kocsiba beférnék, úgyhogy már nézegettem is R változatot automata váltóval. Tudom, ami okosságot be fogok vezetni egy ilyen DSG-sbe. Megnéznéd a Rallycross világbajnokság első futamát? Bándáznál egyet velünk? Dubaiprogramok.com Speedzone csomag. Gyere velünk Dubajba! Partnerünk a SoftDirect. Újrahasznosított Windows és Office licenszek munkához és otthonra. Támogatónk a Makma. Támogatónk a Model és Hobby, a Model Autóbázis. Ez sem teljesen széria, azzal fogunk kezdeni, és Csabi megtanulta nagyjából, hogy miket változtattak rajta, tehát ránézésre sem széria. Nem, nagyon szép autó, ugye ez az 1.4-es, ilyen dupla feltöltéses, mert egy kompresszor, meg egy turbó van párosítva. Jó hangulatos srácok. Ja, Volkswagen nem bízza a véletlenre. Nem, gyárilag 160 lóerős ez az autó, de 233 azt mondta a tulaj, tehát azért egy egész jelentősen... Nem egy stage van, hanem 6 rögtön. Tehát most így egy ilyen 30-40%-kal tud többet. Amikor bemész a tuningmesterhez, hogy na és mennyit szeretne? Hát úgy másfélszor annyit, mint ami most. A főnök mennyit tud? Igen. Úgyhogy ennyit mondott róla. Picit lejjebb van talán ültetve. Ne fújjuk fel, én erre emlékszem. Igen, meg hogy ne fújjuk fel rajtnál. Igen, hogy a kuplungot ne csesszük. Hát de ugye, figyelj, ilyenkor mindig előjön, minden autónál, ez nem Volkswagen, ez mindenhol nyilván, ha ennyivel fel van húzva, akkor azért a kuplung, féltengely, stb. Azért ezt nem mindig szereti. Tehát más mondjuk autópályán, ha megnyomod a gázt, és akkor már egy gördülő rugalmasságot mérsz, mint állóhelyből azért ráereszteni. Nyilván a nyomatéka is ennek megfelelően több, bár azt nem mondta a konkrét értéket. Ez az, amit tudunk róla, de alapvetően ugye a Scirocco egy Golf alapra épült, de nagyon látványos, jó kinéző autó. Mindig is a Sciroccót, mesélte is, de én is. Igen. Úgyhogy szerintem a Sciroccókat nézve, az nem olyan rossz, úgyhogy egyébként meg ilyen értékekkel azért akár egészen jó eredményt is várhatnánk szerintem. Én várok is, mert én ahogy emlékszem, hogy pontán 1.4-essel nem mentem, de ilyen 2-szeresen minden, hogy ilyen tök játékos volt a hátulja, szóval ebben van fantázia. Mondjuk, hogy az 1.4-ből ez a 230 lóerő, tehát ez egy ilyen számomra vállalhatatlan kimondani is. Sőt, annó ebből csináltak versenyautót is, bocsánat, ugye volt márkakupa is, valamint a Nordschleife-n a hosszú távú bajnokságban csináltak ilyen speciál autót. R-ből volt az, nem? R-ből, de volt ilyen gázos is, meg benzines is, de valami felháborítóan gyors volt. Igen. Nagyon gyors volt. Igen, az rossz érzés, amikor még a Sainzék mentek vele. E46-ba ülsz, és ez meg leköszön, mi? Hát csúnyán, főleg esőben, ugye, amikor elölhajt. Igen, hát ott volt is egyik versenyünkön, esett az eső, és akkor nézegettük, a Sainzék mentek vele, hogy az öreg Sainz. Olyan időket mentek, hogy azt hiszem ilyen top 20-as időket mentek a GT3-as autók között. Ez elmebeteg. Mondom, akkor mindannyian szeretjük, és nagyok a várakozások, remélem be is tudja majd váltani a hozzáfűzött reményeket, és Jánosunk kijelentheti, hogy... Megyek. Menjek. Nézzük meg. Nézzük meg. Igazániból nem tudunk tippelni se, de hát figyelj, RCZR az 275 lóerő, az egy picit erős, az a 47.0. Az egy picit lejjebb nézzük szerintem. Ilyen GTI, ST... Astra OPC, 47.884. Igen, közelítünk. TT 2 liter TFSI nagyon szerettük, 48.327. Igen, az már meglepett minket mindannyian. Megane RS 2018 kézi verzióban 48.667, Golf R 48.731, és hát onnantól már ott tartunk, hogy volt közte Civic Type-R, és akkor mondtam, ott tartunk, hogy i30 N275 az 48.869, az a van sper, meg nincs sper, és akkor van az i30-en 250 lóval, az meg már 49.158. Szerintem azt azért 200... az i30-en 250-est azt azért csak megkapargatjuk már, nem? Hát
legyen már valami. Talán. BFR-es Megane LS 49 376. Hát én ide ilyen 49-50 közé. 49-50, igen. És egyébként, ha azt végig gondolod, hogy 1.4 turbóból a 49-50... Az tök jó idő. És ez egyébként a mai napig egy nagyon szép formájú autó. Nem múlt el, pont nem. ezt nem. Én mondom, azért mondom, hogy nekem ez megakadt az agyamba, hogy beszerzek egy ilyet, és ebben fog járni. Tök élhető lenne egyébként abszolút, számomra. Ugye ebből van a DSG, az. R-ből. DSG-ből, R-ből. Azért az jó úgy. is mutatnék. Aha, vegyél egyet. De előtte nekünk a jobb kormányos. Mindenképpen azzal kezdek. János elrajtolta magát, egész jó hanggal. Húzza hátulját egész szépen. Picit, mintha mozgott volna. Hozzáteszem, hogy még a Scirocco-nak a régi verziója is nagyon jó volt, és a saját idejében az is rendkívül menő volt. Nem lett valamiért annyira sikeres autót, nem látok olyan sokat belőle az utcákon, holott azért, hát tudjuk, hogy ez egy Golf, és a Golf meg iszonyat sikeres, tehát nem teljesen értem, hogy miért nem. Hát, mert most, ha úgy nézed, ez egy nem praktikus nem Golf. Praktikus Golf, igen. Azért ennek a főpiaca nem Magyarország. Hát nem, tehát ne itthon keresek belőle sokat, ugye? Szerintem főleg R-ből ne sokat. Hát R-ből pláne nem. El kell többíteni a kijáratíven. 50,872 ezret. 872 ezret. Az egy picit gyengébb, mint gondoltuk. Ezredre megegyezik egy kettőfeles Mazda 6-tal, GTC dízel van 820-ba előtte, sima RCZ 50,604, a DS3 az 50,440 Löb Edition-nel, Clio RS Trophy. Mint az eredeti. Igen. Szerintem ezen még faragnod kell, őszintén szólva. Meghallgatjuk, hogy van-e benne valami lehetőség, amivel még tudnánk gyorsulni. Van-e valami, ami hiba volt benne, egy picit lassabb, mint amire szerettünk volna számítani, 50,800 és azért mi 50 elejébe vagy 49 végébe vártuk. Hát ilyen nagyon-nagyon erős. Nagyon erős. Ugye és betonbiztos a hátulja, és hogyha rálépsz a gázra, egy ideig így 20, majd megjön az erő, és akkor eltolja az elejét. Aha. És akkor így mindig ugye a kigyorsításon így el kellett vegyem, mert nagyon eltolja az elejét. Tehát, amikor megjön tényleg ez a oltári teljesítmény, akkor úgy esik le az ívről. Aha. És akármennyire akartam játszani a hátuljával, hogy beforduljon, azt meg nem akarta, tehát ilyen atombiztos. Úgyhogy kicsit emiatt az egészen lassú feeling. Tényleg egyenesben marhára megy, de meg hát ugye a Light az ilyen már szerintem túl óvatos lett, tehát ilyen nagyon-nagyon gurulásból indultam el, és akkor... Annál picit jobbat rajtoljál. Jó. Valamit feszítsünk rajta, mert nem rossz, de azért hát GTC dízel is tud minimálisan előtte lenni, pár tizeddel van előtte sima RCZ, meg Racing Löb Edition. Tehát azért ennél ez biztos, hogy tud jobbat. Ugyanakkor halálra dicsértük a Csabival, mert imádjuk. Mint a formáját, mint mindent, ahogy mentél vele, ahogy kinéz. És én ekkora ajtón simán be tudnám rakni a széket. Tehát továbbra is azt nézem, hogy ez nagyon nekem való. Na hát. Mindjárt elkezdek rá alkudni. Hát váltós, úgyhogy... Ja, váltós, akkor nem alkudom. Ne alkudj rá. Meg kell várni, míg DSG-s lesz. Igen. Amúgy, tehát hogy jó autó, csak tényleg, ha megjön az ereje, akkor nagyon megjön. Kicsit olyan kettős karaktere van. Egyen jó. Váltója egyébként úgy vettem észre, hogy egész jó kiosztású egyébként a pályára. Hosszú, elég hosszú. Tehát ott kell egy kicsi hármas. Aha, de egyébként másodikkal el tudod kavargatni. Aha. Egyenesben nem érzem annyira gyorsnak egyébként. Pedig van benne erő bőven. Hát azt... Csak ilyen folyamatosan jön meg, tehát nem tudom, ilyen az elején így miért nem ez, és utána egyszer csak hopp. Viszont a bejárati ívtől tudod szépen gyorsítani.
Szerintem ez most tiszta körnek tűnt, remélem, hogy tud egy kicsit feszülni. A mért köridő 50,801 ezred. 50,801. Akkor az övé a gyorsabb, de minimálisan, mert a tiéd 850 körül volt, tehát hogy a 801 az gyorsabb egy picivel. Egyébként ez 4 helyet jelent konkrétan, az mennyire kellemetlen abszolútban. Igen. 71 ezred különbséggel nyertél, tehát nem óriási a különbség, maradtunk az 50-800-ba, csak a tiéd 801 lett. Ez egyébként 4 helyet jelent abszolútban, az a 71 ezred. Nem lett akkora a különbség, mi az érzés? Hát igen, tényleg ahhoz képest, hogy 1.4-es tök jó megy szerintem is, de tény, hogy le akar ugrani az útról, hogyha túl hirtelen adsz gázt, az biztos. Egyébként nekem egy picit a kormányzása érzéketlen, de azt tudjuk, hogy én ennél kevésbé szervozott autókat jobban szeretem. Egyébként tök jó volt. Hát a hátulja, hogy Jani is mondta, betonbiztos, innentől kezdve csak az a kérdés, hogy az elejével hogy tudsz elfordulni. Jó pofa volt szerintem, nem rossz. Az R verziót azért úgy kipróbálnám szívesen. Akkor innen üzenjük a tulajnak is, hogyha van haverja, akinek van R-je, meg nektek is, akinek van R-je, az hozza, mert egyébként imádjuk, és lehetne ez még jobb. Térjünk át a... Nem is értem, ezt tényleg Jani akarta? És harcolnom kellett az elmúlt hetekben, míg szerveztük a forgatási napot, és mondom neki, tesó, bármit, tehát a székkel guruljatok egyet, miért kell ez? Igen, János, Volkswagen T-Roc, igen. Igen. Mi Aronával tök jót mentünk. És ilyen válaszokat. Tehát ezt, amikor szembe ül veled az íróasztalnál, és ezeket a válaszokat kapod, szerinted miért vagyok sérült? Miért verem a fejemet a falba? Máskor meg kikéri magának, nem szereti az ilyen emelt akármiket. De nézik meg az emberek, szeretik. Mesélj róla, igen. Jó, menjünk a T-Roccra. Tehát, hogy én csak elkértem. Nem tudom. Ja, ez egy jó műsor, hallod? Fogalmam nincs, itt van fehér. Hát tényleg. Ja, igen, szép fehér. Egyébként a Condor meg úgy gondolt, hogy ezt az autót melegíteni kell. Tehát, hogy itt az azért, mert a Condor unatkozik és szereti a pályát használni, igen. És minden ráfogja, hogy beülhessen kocsikba. Na mesélj róla, mit kell tudni? Tényleg nem tudok róla semmit. Semmit? Nem tudjuk, milyen motor van benne? Nem én hoztam el, én csak... Még nem lenne baj megtudni. 3 henger, 4 henger. Kezdjünk kínosak lenni. Peti, megnéznéd, ez milyen autó? Én nem tudom, hát semmi közöm hozzá. Karcsi, ezt ki kell vágni, megint beégünk. Na! Megvan? Nehogy már forgalomban nézzük, mert az f***va kínos. Tehát azért hoztuk el ezt az autót, mert az Aurónába szeretted volna kipróbálni az 1.5-ös turbós új benzinest. Nem, az Ibizába szeretted volna. Érzed, hogy rám fogja. Szeretted volna kipróbálni, tehát hallod? Na most próbálhatod. Hallod, na most menjél velem. Hallottad, hogy ezt mondta? Nem, az Ibizában volt az 1 literes, ami nagyon jót ment. És akkor emelgettük az 1.5-ös turbós. Mert nagyon sokan szerették volna. Igen, én azt nem tudunk szerezni, viszont ebben benne van az új 1.5-ös turbós 150 lovas benzines, úgyhogy... Játsszuk le, ki kezd vele. Vérre menő csatát fogunk vinni. Én is érzem, lehet, hogy én kezdek vele, úgyis azt mondta, hogy én kérem. Megyek én. De túl leszel rajta, nem? Mondd már után milyen autó. Nem, de egyébként az lesz a menő, hogy utána meg mész jó eredményt, és csak csodálkozunk. És akkor itt fogjuk mondani, hogy milyen szuper. Ez csak 1255 kg. Egyébként ez nagyon pozitív. Azért mondom, hogy... Azért fog ez megint jó időt menni. Az Ibizánál is ez nagyon sokat számított, hogy amióta a másik fehér Vitara-s rongyolt egy olyat azóta, nem árt ezeket így néha. Elárulhatom, hogy már csak pár hetet kell várni, és lesz Vitara. Te most állította le? Hát most kell menni. Megy csak. A menet stabilizátort... A légkondit állítod, vagy a zenét? Hát én sem tudom még. Hogy abból hogy lesz műsor, még nem tudom, de... Itt a különbség, látod, egy izgalmas, sportos valami, meg egy új szabadidő autó között, hogy ott hogy legszívesebben elmennék WC-re, a helyet, hogy ezt nézem, ez a különbség, vagy mire gondolsz? Az számított, azt akartuk, hogy melyikünk vezeti előbb, ez meg... Az engem is érdekelt. Még, elmondom neked, még most is jobban érdekel, ha bárki a környékre menne egy harmadik kört vele ehelyett, de mindegy. Elrajtolt, vagy hát megmozdult. De ha jót megy? Biztos, hogy jót fog menni. Ja. Biztos, hogy jót fog menni, mert egyébként az Arona is jót ment, és már most látom a mozgásából, hogy felháborítóan jó idő lesz, és tudom, hogy igénylik a nézők, de én picit jobbat szeretnék menni. Jobban. Nem tudom.
vagy valami? Nézzük. Valami vagy bármi? Falja a kilométereket. Azt miért féktávozott, láttad? Ja. Majdnem ráborult a Volkswagen jelre. Ja. Ezt most komolyan veszi. Szereti most komolyan menni a dolgokat. És egyébként tényleg gyorsan közlekedik a kocsi, és nem megy rosszul, úgyhogy még lesz itt olyan meglepetés idő, hogy sírni fogunk. És azért a Porsche Hungáriánál ebből a rendszámból úgy látom, hogy megvettek egy 100 darabot. Tehát ez csak náluk van, ugye? Nem akarom érteni, hogy mire utalsz Én ezzel. sem. Szerencsére a nézők is értették. Mért köridő 52,661 ezred. Az azért az nem. Az mit nem? Az nem annyira jó. Nem. Civic 1 liter turbó mögött van, de egy 2 literes Mondeo Titanium meg a 320D térigumival is megveri. Mit nézzek hozzá? Arona 1 liter TSI az 51,932. Na hát erre Suzuki akartam. Vitara S téligumival 51,8. Az 1 literes Arona megveri. Igen, az 1 literes Arona az mondjuk megverte. És röhög. A Kona 51,5. Jó kör volt? Hallod? Minden pillanatát élveztem. Nagyon jó, hogy én akartam vele menni. Nagyon jó. Az 1 literes Arona az egy picivel gyorsabb ennél, de nem kevéssel. Az 1.6-os turbó Konáról meg már ne is beszéljünk. Hát ne. Mik az élmények? Hát motorerő az úgy nem. Pedig hát 1.5 turbó, hát Ezt értem. de nem hoztad. Valamit rosszul kapcsolgattam valószínűleg, mert semmi motorerőt nem érzek. Nagyon erősebb, mint az 1 literes izé volt. Mi az? Arona? Vagy Arona. mi volt? Mi az? Mi az? Annál erősebb, de valószínűleg annyival nehezebb is, mert 1255 kg, megnéztem a forgalmat. mindenhova bementem, ahogy tudtam. Persze ezeken Te a a ballonos... WC-be mész a legmeggyőzőbben. Hogy? A WC-be szoktál menni. Ja, igen. Úgy billeg ezeken a gumikon, hogy az valami elképesztő. Igen, Hiába van kikapcsolva a kipörgésgátló, ugye mondjuk úgy sincs annyi ereje, hogy kipörögjön, de... És akkor hol hagytuk el azt a 6 tizedet az 1 literes Aronához képest? Kanyarba. Szerintem súlyba. Súlyba. Menjél vele, mert te akartad, Nehogy kihűljön. hogy én mehessek vele, tudom. Ezt egyébként kellett melegíteni. Ez jó, hogy ezt a kondorba melegített, ez igen, szükséges kellett. volt tényleg. Igen. Hűha. Figyelj, az van, hogy a téligumis Vitara S az 7 tizeddel gyorsabb nála. Ugye, Bence? Nekem is lekonyulna a szám, csak hivatalosan nem lehet, mert én itt képernyő előtt vagyok, de... Figyelj, hátulról hiányzik valami már most. Igen? Aha, egy ilyen Prizma? pontcsor-prizma, aha. Aha. Azt remélem mi hagytuk el itt a pályán. Hűha. Hát figyelj, ez az autó szebb, mint gyors. Igen, igen. Nem tudom, azért ez a 150 lóerő, hát nyugodtan letagadhatna belőle. Mondjuk, tudod mi a vicces? Hogy azért a piros autót meg... Mindezek Tehát ellenére. mindig van lejjebb. Mindig van lejjebb, gyerek. Hallod? A kompetíciónál Az. 595, 4 kipufogó, A csípő, hogy hívják ezt a Skorpiósat? Skorpiósat. Azt meg. Akkor ez egy jó kocsi Egy jó végül is. ez egy jó autó. Ez egy jó Figyelj, én jó az eredmény, én már nem kell jobb nekem. János, ne is, gyere, csak parkolj le, már meg vagyunk. Még kanyarog az egyenesbe is, mert ráér. Mért köridő 53,073 ezred. Megint te nyertél. Ez egy komoly 3 tizeddel sikerült. De az egy nagyon fontos 3 tized, mert ő már nem verte meg a piros kocsit. Akkor ez fontos. Ez egy nagyon fontos 3 tized. Ja, El Istenem. is fújta a turbós, ennyi volt. Ennek mindegy. Azért valljuk be őszintén, ezt a rendezvényt megöltem ezzel az autóval. Hallod, de úgy száll ki, tényleg most már nem csak nyög, mint az öreg emberek, Valamit hanem húzzál rajta, mert totyog. elgurul. Jó, az hagyj guruljék. Ja, nem. Lábazni kell? Ja, azt hittem- azt Kinyomva hittem- hagytad a kuplungot, mi? Kinyomva azt. Igen. János! Ezt annól a Lotus Ladies Cup-ba tanultuk az egyik versenyzőtől, hogy Azért aki bizonygatta, hogy egyes. rögzítette az autót egyesbe, csak mielőtt kiszállt, biztos kinyomta a kuplungot, és azért gurult el. És úgy hagyta. És úgy hagyta. Ja, ezek a nagy tudások. Hát,
Szeretek tanulni. Vele volt még más baj is. Volt még más, nem János, ez volt az egyetlen. Köszönöm, hogy hoztad, hogy kipróbálhassam. Nagyon. Szerencsére, és nagyon hangsúlyozom, hogy szerencsére a Csabi nyert 3-10-del, mert te nem verted volna meg a piros kocsit, de ő alávert egy 2,5. Nem, nekem az volt gondolatom volt, amikor kigurultam, hogy egyrészt a rendezvényről eltűnt az összes néző. Tehát, nem tudom, miért nem nézik ezt szép. Egyébként én se értem. De egyébként én mondtam, hogy ez pedig inkább az előnye az, hogy szép. Amit Csabi említett, de így, hogy már én is megtapasztaltam, ez sokkal viccesebb volt, hogy van benne egy jel, hogy ESP off, ott ég előtted, de amint van valami, van egy nagyobb, ami világít, hogy valójában bekapcsolt. És 2 ESP jel van benne. Tehát úgy hiszed, hogy kikapcsoltad. Ha ilyet mersz hozni. Én nem én hoztam, én csak mondtam, hogy hozzuk el. De nem BZ, inkább Sirokkót vegyen. Igen. Vagy jobbkormányos, hogy gyakorolhassatok. Igen. Ez nem vagy. Ja nem, ez nincs. Ez nem vagy. És ott hátul kb. 1 másodpercig elvett mindent, mert ő úgy gondolt, hogy akkor... Mindegy. Óriási. Érdekes nézegetni a Sirocco telemetriáját, hiszen ugyanolyan gyors volt a kocsi az egyenesben, mint például a 156 GTA, ugyanakkor nagyon gyenge oldalgyorsulási értékeket mutat. A 0,82 G olyan autóknál volt eddig, amelyeken kb. Felni volt a gumi helyett. A gyengén sikerült rajtoknak köszönhetően 4,598 ezred másodperc alatt érte el Csabi a 60-as tempót, míg Jani hibázik az első kanyarokban. Az egyenesben nem egyformán gyorsul a kocsi a 2 pilótánk alatt, így Csabi éri el a max sebességet 111,15 km/h-val, és hiába gyorsabb Jani minimálissal a pálya végén, ez már rajta nem sokat segít. A T-Roc tudjuk, hogy nem a pályára való, ettől függetlenül nem ment annyira rosszul. Jani ugyan ennél sokkal jobb teljesítményre számított tőle, de meglepő, hogy a gyorsulási adata mindössze 1/10-del lassabb, mint a Siroccoé. Ugyanolyan oldal és egyéb gyorsulási értékeket produkált a T-Roc, mint a Sirocco, amiből 2 dolog is látszik. 1. A fiúk nem tudták a lapos golfot kellően kiautózni, 2. Valószínűleg azon nem is volt megfelelő gumi. Hiába ment Jani másodiknak melegebb aproncsokkal, nem tudta kihasználni helyzetét, mert az első kanyarokban hibázik egy nagyobbat, és az egyenesre sem fordul rá jól, így Csabi simán viszi a maximális sebességet 104,94 km/h-val. Összességében Csabi jobban autózott a T-Rocccal, és ennek köszönhetően simán nyert is. Hát ezzel a remek eredménnyel. Mutogass ide, hogy amúgy nézzék meg ezt az adást, meg bármelyiket inkább. Bármelyiket, csak ezt nem. Ezzel a remek eredménnyel búcsúzunk, hogyha ide klikkeltek, akkor feliratkozhattok a csatornára, és nem maradtok le egyetlen köridőről se, hogyha ide föntre, akkor pedig visszanézhetitek az előző adásunkat. Köszönjük, hogy itt voltatok velünk, kövessetek bennünket Instán, Facebookon és YouTube-on is. Jövő héten találkozunk, sziasztok! Támogatónk a Model és Hobby, a Model Autóbázis. Támogatónk a Makma. Támogatónk a Rédei és Pál ügyvédi iroda, az építőipari projektek fedezetkezelés és ingatlan jogszakértője. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Partnerünk a SoftDirect. Újrahasznosított Windows és Office licenszek munkához és otthonra. Támogatónk az Xperion Kft.